Ilyen esetben, amikor ilyen úton közlekedünk majd, és látsz falevelet vagy bármit, akkor arra vigyázz. Főleg esős, nedves az út, akkor ez eléggé megkosszatja a bosszúságot, mert megcsúszhat az autó könnyen, ilyenkor nem szabad hirtelen kormánymozdulatot végezni. Tóth Dezső hosszú évtizedek óta oktatja a vezetni tanulókat, mindig ellátja őket olyan jó tanáccsal is, amik olyan helyzetben lehetnek hasznosak, amik váratlanul érik az autósokat a közutakon. Most az ősz beköszöntével is lényegesen több veszélyforrásra kell figyelni, mint nyáron a száraz úton. Az őszi betakarítások idején munkagépek, sáros, csúszós utak is nehezíthetik a közlekedést. A szakemberek a lámpák használatára is felhívják a figyelmet. Ezen kívül az útnak a minőségére figyeljünk oda, megfelelő gumiállapottal vagy gumiabroncsokkal kell ellátni a gépkocsit, és legalább minimum 4 mm-es profilmérséklet ilyenkor télen, hogy meglegyen. Ezzel a tapadást tudjuk elősegíteni. Egy nagyon picit talán még a gumiabroncsba a levegőt ezt emeljük meg, mert ilyenkor még ridegebb és jobban tud azért tapadni. És az esőre, a hóra, és akkor még hát a köd, ami most hamarosan majd be fog következni, ezekre lecsapódásokra figyeljünk oda. Ilyenkor a sebességet kell csökkenteni, megfelelő határa. Nagyon fontos, hogy mindig tudjuk uralni a járművünket. A csúszós, vizes, változó tapadó képességgel rendelkező útburkolaton a fokozatosság elvét mindig be kell tartani. A gépjárművezetők gyakran nem elég körültekintően és a sebesség nem megfelelő megválasztásával közelítik meg a csúszós, vizes útszakaszokat. Sok a baleset az utakon. Az ősz beálltával a rendőrség is figyelmeztet. Felhívjuk a gépjárművezetők figyelmét, hogy az őszi-téli közlekedésre időben készüljenek fel. Ellenőriztessék járműveik, gumiabroncsait, világító berendezéseit, az akkumulátorok állapotát, ha szükséges, cseréljék ki az ablaktörlő lapátokat. Vadcsépot is elhelyezhetnek a járművön, ez is hasznos kellék. Felhívom a figyelmet, hogy az időjárási, látási és útviszonyoknak megfelelően közlekedjenek, sajnos a legfőbb baleseti ok a sebesség helytelen megválasztása. A közlekedésben résztvevőknek ajánlatos figyelni a meteorológiai előrejelzést is, sokat segít tájékozottságunk is a balesetek megelőzésében.